valaki megjegyezte, hogy mennyire tiszteletlen vagyok, amiért nem köszönök be minden egyes videóm elején. Hát ez most sem lesz másképp, inkább azonnal a tárgyra térek. Az utóbbi napokban szembe jött velem Oliver története, és hogy ki is az Oliver, arról lesz szó ebben a videóban. De még mielőtt belecsapnánk a lecsóba, először is megpróbálom amatőr szinten körbejárni, ismertetni a témát, valamint van még pár érdekesség is, amit más videóban nem tudnék elmondani, ezért muszáj, hogy ehhez a témához csatoljam hozzá a következő neveket, mint például Ilja Ivanovics Ivanov, Szergej Abramovics Voronov. Mindketten volt, hogy furcsa és gyomorforgató dolgokkal kísérleteztek, és ha bár tényleg nem szép, amit csináltak, és tudom, hogy ez nem elég érve a megértésükre, viszont mindenki más kárából tanul, és ma már tudjuk ezeknek az embereknek hála, hogy mit szabad és mit nem. Még mielőtt belevágnánk a témába, fontos, hogy elővegyük azt a kérdést, hogy lehetséges-e az emberek és az állatok keresztezése. Ha csak az állatvilágot vesszük alapul, akkor igen lehet, hisz az egymáshoz közel álló fajok szerelméből igenis születhetnek hibridek. Erre több példa is van az állatvilágban, például az őszfér, aki a ló és a szamár közös gyermeke, vagy a liger, aki a tigris és az oroszlán nászából születik, vagy még ott van mondjuk még az edonk is, aki a zebra és a szamár utóda, és ezen kívül még több példa is felelhető a természetben. A lényeg, és arra akartam kiukadni, hogy ezen példák alapján azt gondolhatnánk, hogy az egymáshoz közel álló fajok képesek szaporodni, így talán az ember és a majom is képes lehet létrehozni egy egészséges hibrid utódot. Azonban ez nem olyan egyszerű, mint az elsőre hangzik, és a későbbiekben olyan emberekről is beszélek majd, akik az állatvilágból hozott példákat látva hajthatatlanok voltak, és minden áron azon voltak, hogy az embert és a majmot pároztassák, viszont, mint azt mondtam, ez egyáltalán nem olyan egyszerű, mint az elsőre, vagy mint mondjuk az állatok példáján keresztül látszik. A tudósok az emberi és a majmok DNS-ét tanulmányozva arra jutottak, hogy akkor, amikor még mi emberek még kis túlzással majmok voltunk, akkor elvileg már megtörtént olyan eset, hogy az estét a majmokkal töltöttük, sőt, az sem teljesen elképzelhetetlen, hogy a Homo sapiens és a neandervölgyi ember is egymásra találtak egyszer-kétszer, legalábbis a DNS-ek alapján erre lehet következtetni. Arra a kérdésre pedig, hogy miért nem lehetséges az ember és a majom közös utóda, az a válasz, és ezt most egészen egyszerűen fogalmazom meg, azért nem lehetséges, mert ha bár 99%-ban megegyezik a DNS-ünk, és még valahol hasonlítunk is egymásra, attól még teljesen mások vagyunk. Olyan apró dolgokban különbözünk a majmoktól, amelyek egészen egyszerűen nem tennék lehetővé, hogy a hibrid magzat végigjárja azokat a természetes folyamatokat a megtermékenyítéstől kezdve egészen a születésig, és tényleg minden más apróságig, szóval emiatt a kis eltérőség miatt a hibrid magzat nem tud végigmenni ezeken a természetes folyamatokon úgy, hogy végül egy magegészséges ember-majom hibrid szülessen. Ilja Ivanovics Ivanov ezt nem így gondolta, ő volt az egyik tudós a történelemben, aki hajthatatlan volt, és hiába mondták neki azt, hogy jobb, hogyha ezt nem csinálja, ő ennek ellenére mindent feláldozott azért, hogy létrehozza a tökéletes, erős és egészséges ember-majom hibridet. Ivanov ráadásul mindezt állami finanszírozásból szerette volna végrehajtani, levelet is írt a bizottságnak, akik meglepően, de támogatták Ivanov kísérleteit. Egyrészt azért is támogatták, mert az akkori vezetés ateista volt, és könnyebb volt őket meggyőzni, mint a korábbi ortodox irányultságú vezetést, másrészt pedig azért is támogatták a professzort, mert voltak olyan korábbi eredményei, amelyek hasznosak voltak az oroszoknak. Például Ivanovnak hála Oroszországban nem volt lóhiány, kidolgozott egy olyan megtermékenyítési eljárást, amellyel az orosz lótenyészet a virágkorát élte. Gondolom, hogy részben emiatt is támogatta a felső vezetés a professzor kísérleteit, de egyes források még azt is megemlítik, hogy Sztálin a professzorral szerette volna kifejleszteni azt az ember-majom hibrid kolóniát, amely a csatákban legyőzhetetlen, jól viseli a hideget, nem fárad, és ha kell, még a legundorítóbb kaját is megeszi. Persze hadd ne mondjam, hogy ezt manapság csak mint teória kell kezelni, sőt, egyesek szerint ez csak egy nagy butaság, viszont azok alapján, hogy akkoriban mivel kísérleteztek a bunkerekben, számomra azok alapján ez a lehetőség sem olyan elképzelhetetlen. A lényeg, visszatérve Ivanov professzorra, és megpróbálom röviden bemutatni az ő munkásságát, már ha ezt lehet annak nevezni. Nos, miután a professzor 1925-ben megkapta a támogatást a szovjet kormánytól, azonnal Afrika felé vette az irányt, azért, mert szerinte az afrikai ember áll a legközelebb a majmokhoz, és úgy gondolta, hogy ha valahol lehet egy apró pici esélye is arra, hogy keresztezze az embereket és a majmokat, akkor Afrikában erre meg lehet minden esélye. De Afrikában nem úgy alakultak a dolgok, mint ahogy a professzor azt eltervezte. Elsősorban azt szerette volna, hogyha talál olyan afrikai nőket, akik hajlandóak lennének magukat majomspermával megtermékenyíteni,
Hát ha nem mondjam, hogy senki sem jelentkezett a kísérletre, valljuk be, hogy Ivanovnak nem volt azért olyan könnyű dolga. Viszont Afrikában csak még jobban lángra kapott a professzor lelkesedése, mert félfüllel egy olyan legendát hallott a falubeliektől, hogy a majmok éjszakánként van, hogy rámásznak a nőkre közösülés céljából. És ez a legenda a professzort olyannyira felcsigázta, mert ebből az jött le neki, hogy ha a majmok is ezt akarják, akkor van még remény, sőt, nagyon is nagy a remény, hisz van a majmokban egy olyan természetes vonzalom az emberek iránt, ami nem lehet véletlen. Ivanov professzor még pénzt is hajlandó volt felkínálni az önkénteseknek, de az afrikai nők ennek ellenére sem jelentkeztek, mert tudták, hogy ha még nem is esik semmi bajuk a kísérlet során, az életük ennek ellenére is megváltozna, mert az egész falu kiközösítené őket, és Ivanov látta, hogy ezzel úgysem ér el semmit, ezért megfordította a dolgot. Most már inkább olyan férfiakat keresett, akik elegendő anyaggal tudnak szolgálni ahhoz, hogy egy csimpánzt terbe lehessen ejteni. Itt már érthető módon akadtak, fontos kiemelnem, névtelen jelentkezők, viszont a megtermékenyítés ezúttal sem zárult sikerrel. Még a professzor azt is megpróbálta, hogy a helyi nőket egy egyszerű vizsgálatra invitálta meg, és egy egyszerű vizsgálat keretein belül akart őket megtermékenyíteni, de mondanom sem kell, hogy így sem járt sikerrel, és ez a mérhetetlen pofátlanság már a szovjet kormánynak sem tetszett, ezért hazarendelték Afrikából Ivanov professzort, hogy elég legyen, mert ami sok az sok. Ezután még Ilja Ivanovics Ivanov nem állt le, még többször is megpróbálkozott, volt egy olyan nő, aki végül jelentkezett is a professzornál, hogy bármilyen kísérletet vállal a tudomány nevében, de ekkor már majomból nem volt elég, mert addigra már mindegyik majom meghalt a folyamatos utazástól és a rossz körülményektől, szóval a professzor kísérlete végül a szakadék alján kötött ki, letartóztatták, majd száműzték az országból. Néhány mondat erejéig azért hadd beszéljek a sokak által csak hülyeségnek vélt elméletről, miszerint a szovjetek azért támogatták a professzort, mert titokban abban reménykedtek, hogy e tekintetben sikerül valami olyat létrehozni, ami előnyt jelenthet az ellenséggel szemben, vagyis egy olyan, idézem, egy olyan legyőzhetetlen lényt akarok, aki nem érez fájdalmat, és bármit megeszik, amit elé raknak. Kétségkívül, és ha bár mondom, én el tudom képzelni, hogy egy ilyen beszélgetés lezajlott, hiszen ennél sokkal meredekebb események is vannak a történelemben, viszont azt nem gondolom, hogy a professzor valaha is sikerrel járt volna. Igen, lehet, hogy ez csak egy hülye legenda, kitalált mese, viszont magát az ötletet én simán el tudom képzelni, hogy egyszer csak úgy kipattant a majom ember hadsereg gondolat a Sztálin eszéből, viszont a megvalósításba már beletört a bicskája. Viszont akinek nem tört bele a bicskája az elképzeléseibe, az nem más, mint Szergej Abramovics Voronov. Neki nem volt szüksége önkéntesekre, ugyanis Szergejhez úgy jártak a gazdag kliensek, hogy még fizettek is érte. És hogy mindezt hogy sikerült elérnie egy szintén orosz sebésznek, azt a következő pár percben megpróbálom felvezetni. Először is lássuk Szergej elméletét, amire csak úgy haraptak a gazdag páciensek. Az orosz sebész úgy gondolta, és miután 14 évig tanulmányozta az egyiptomi eunuchokat, arra a következtetésre jutott, hogy a kasztrálás kihatással van az életkorra is. A tisztánlátás érdekében az eunuch kifejezést azokra az emberekre használják, akiket kasztráltak, és remélem, hogy a kasztrálás mint fogalmat azt már nem kell bemutatnom. Szóval Szergej 14 évig tanulmányozta az egyiptomi eunuchokat, és azt látta, hogy az eunuchoknak alacsony az intelligenciájuk, nincsenek izmaik, rossz a memóriájuk, és nagyon hamar meghalnak. Voronov az egyiptomi eunuchokat látva azt a következtetést vonta le, hogy mindez bizony biztos azért van, mert az eunuch férfiaknak nincsen heréjük. Ezért a doki nem sokkal később bejelentette, hogy fiatalító műtéteket vállal, és ezzel majd jobbá teszi a világot, mert rájött a hosszú élet titkára. A fiatalító műtét azt foglalta magába, hogy az orosz sebész majomheréjét ültetett át egészséges férfiakba. A félreértések elkerülése véget ezt nem szó szerint kell érteni, és nem igazán fejteném ki bővebben, hogy ez mit akar, aki akar, az úgyis utána jár. A lényeg, hogy ezt nem szó szerint kell érteni. Kissé hihetetlen, de a fiatalító műtét hallatán nagyon sok gazdag ember jelentkezett, és ezeken a képeken láthatjátok az eredményeket. Ezek a képek voltak azok, amelyek meggyőzték az öregedéstől rettegő alanyokat, és csak hogy egy magyar példát is hozzak, ezen a képen Bert György látható, bal oldalt 73 évesen még a fiatalító műtét előtt, jobb oldalt 74 évesen a fiatalító műtét után. A helyreátültetésre nagyon sokan jelentkeztek, köztük voltak, mint az előbbi példán is látszott, magyar emberek is, és nagyon befolyásos emberek is, mondjuk például a török elnök, aki amint meglátta ezeket a fényképeket,
azonnal repülőre ült és kifizette azt a 10 000 frankot. De tényleg olyan sokan jelentkeztek Voronov fiatalító műtétére, hogy a doki már nem bírt a majom herével. Olyan sokan jelentkeztek, hogy Voronov külön csimpásztenyészetet hozott létre Olaszországban, hogy soha egyetlen pillanatra se akadjon meg a hereellátás, és persze folyamatosan dőjön a lóvé. Később a doki úgy érezte, hogy az a pénz, amit keres, az a számára még mindig kevés, hisz sokkal többet is kereshetne, ezért kibővítette az ügyfélkört, és már nem csak férfiaknak, hanem már nőknek is ajánlott fiatalító műtéteket, ami amúgy petefészek átültetést foglalt magába. Azt ígérte, hogy a műtét után, amit az alábbi könyvében is fejtegetett, ami magyarul is megjelent a Megfiatalítás címen, szóval azt ígérte, hogy a műtét után mindenkinek javulni fog a memóriája, mindenki egy kicsit erősebb lesz fizikailag, sokkal fiatalabb is lesz, és ami a legfontosabb, hogy tovább él majd. Ami pedig a mellékhatásokat illeti. Voltak, akik arra panaszkodtak, hogy sokkal ösztönösebben élték az életüket a transzplantáció után. Ezt úgy kell érteni, hogy egyes páciensek viselkedése közelebb állt egy majoméhoz, mint egy emberéhez. Viszont voltak olyanok is, akik abszolút pozitív eredményeket tapasztaltak. És engedjétek meg, hogy felolvassak egy rövid kis részletet Voronov Megfiatalítás című könyvéből. A 78 éves öreg úr, amikor elolvasta Voronov fiatalító módszerét, azonnal Párizsba utazott, hogy alávesse magát a műtétnek. A műtét után 3-4 hónapra, mintha valami csodás átváltozáson esett volna át. A műtét előtt a 78 éves úr feledékeny, életunt, akaratgyenge, testileg, lelkileg, szellemileg le volt törve, és szinte teher volt neki az élet, de a műtét után a kocka átfordult a másik oldalára, és a 78 éves öreg úr ragyogó szemekkel mesélt Voronov csodálatos fiatalító módszeréről. A páciensek nagy átlagban legalábbis 100-ból 90 ember hasonló eredményeket tapasztalt, azonban ez csak olyan időszakos érzés volt. A szakértők szerint ez csak aféle placebo hatás lehetett, mert hiába érezték a páciensek azt a műtét utáni felvirágzást, ez az érzés nem tartott számukra sokáig. A nagyon öregek szervezete már bizony nem bírta a transzplantációt, és pár évre rá már bizony pont a műtét miatt vesztették el az életüket. A fiatalabb páciensek pedig igaz, hogy túlélték a műtétet és nem lett semmi bajuk, viszont a fiatal páciensek egy idő után semmit sem vettek észre a doki által ígértekből. A doki szerint ez azért volt, mert a műtétet újra és újra fél évente meg kell ismételni, hogy a kezelés pozitív hatása folyamatos legyen, de persze ezt már sokan nem vállalták be, pedig a doki azt ígérte, hogy aki folyamatosan visszamegy majd hozzá, annak garantálja, hogy akár 140 évig is élhet. De amint 1935-ben felfedezték a tesztoszteront, azonnal az orvosok és a páciensek is egyaránt elfordultak Voronovtól, aki érdekes, de saját magásra sem hajtotta végre a műtétet, pedig folyton azt hangoztatta, hogy ő is hamarosan átesik majd a műtéten, de ez valamiért sosem történt meg. És most akkor térjünk rá Oliverre, akinek a létezéséről elég megosztóak az információk. Van, aki szerint ez csak egy hülye pletyka, de van, aki szerint Oliver, aki 47 kromoszómával rendelkezett, igenis létezett, és azért titkolják a létezését, hogy nehogy fény derüljön egy ilyen nagy titokra. Mint mondtam, egyes források szerint Olivernek 47 kromoszómája volt, ami azért is furcsa, mert ez a tudomány álláspontja szerint lehetetlen. Nekünk embereknek 46 kromoszómánk van, a csimpánzoknak 48, ami azt jelenti, hogy semmi esély sincs arra, hogy az ember és a csimpánzi ivarsejtek egyesüljenek. Magyarul Oliver létezése a tudomány álláspontja szerint teljes mértékben lehetetlen, viszont vannak, akik ezt máshogy látják. A legenda eredete az alábbi fickótól, Gordon Galluptől származik, aki azt állítja, hogy egy amerikai titkos projekten belül valahogy mégiscsak sikerült létrehozni egy ember-majom hibridet, úgy, hogy emberi hímivarsejtekkel megtermékenyítettek egy csimpánzt, aki a csodával határos módon egy egészséges ember-majom hibridnek adott életet. A kísérletet követően több mint 50 évvel később egy cirkuszban feltűnik egy majom, aki a gondozók szerint egy kicsit sem hasonlít a majmokra, legalábbis ami a tulajdonságait illeti. Hisz Oliver nem 4 kézláb, hanem főként felegyenesedve járt, és amolyan emberi arcberendezése volt. Olivert egy idő után azonban el kellett zárni a közönség elől, mert volt, hogy már bizony vonzalmat kezdett táplálni egy a nézőtéren ülő hölgy iránt, és akkor, amikor Oliver szerelmes volt, olyankor teljesen tarthatatlan volt. Ezért egy idő után a gondozók inkább már nem vitték őt nők közelébe. Persze Oliver története hamar a kormány fülébe jutott, ezért Olivert megkötözve vizsgálatokra vitték, ahol kiderült, hogy Olivernek amúgy semmi köze az emberhez, ő is egy ugyanolyan majom, mint a többiek, csak egy kicsit fejlettebb, de a kromoszómája ugyanúgy 48, mint minden csimpánznak. Viszont a legenda az ennek ellenére továbbra is fennmaradt, és hadd nem mondjam, hogy elég sokan nem hisznek az
az Olivier csak egy fejlettebb csimpánz volt sztoriban. Néhány mondat még Gallup professzorról, egyébként arról a doktorról van szó, aki kitalálta az úgynevezett tükörtesztet, ami mind a mai napig egy fontos technika arra, hogy a tudósok kiderítsék, hogy egy állat mennyire rendelkezik öntudattal. A lényeg, és csak azt akartam mondani, hogy Gallup sem tudja biztosra azt, hogy tényleg megtörtént-e az ember és a majom keresztezése, hisz ő is csak egy tudóstól hallotta, aki állítólag személyesen is részt vett a kísérletben, de azt, hogy ez valóban végül sikerült a tudósoknak, az mind a mai napig rejtély. Legalábbis egyetlen egy bizonyíték sincs a kísérlet sikerességére, kivéve persze a pletykákat, persze csak akkor, hogyha azokat lehet bizonyítéknak tekinteni. Az én véleményem az az, hogy ha bár első hallásra elég hihetetlen, hogy ilyen megtörténhet vagy megtörténhetett, én ennek ellenére is azt mondom, hogy ha most kiderülne, hogy Olivier tényleg egy ember-majom hibrid volt, vagy kiderülne, hogy az 1920-as években tényleg sikerült laborban kifejleszteni egy ilyen ember-majom hibridet, az engem egyáltalán nem érne meglepetésként. Ennél sokkal, de sokkal durvább kísérletek folytak, és folynak szerte a világban, és ha visszalapozunk az első és a második világháború közötti időkre, mert az volt az ilyen elborult kísérletek virágkora, és ha már orosz tudósokról volt szó, akkor vegyük csak például a Szovjetuniót, ahol külön kutatócsoport dolgozott azon, hogy magát az embert, azon belül az emberi genomot a lehető legtökéletesebbre fejlesszék, és képesek voltak ennek érdekében tényleg bármit megtenni. Bármire képesek voltak, hogy a szovjet nép valamivel jobb legyen, mint mások, és akkor még nem beszéltem az árja fajelméletről és a sok más titkos kísérletről. Viszont abban mindenki egyetért, hogy igen, volt, hogy elég durva dolgokkal kísérleteztek a tudósok, és a cél érdekében tényleg mindent megtettek, és tudom, hogy ez nem mentség a sok rosszra, viszont ezek a kísérletek hozzájárultak az orvostudomány fejlődéséhez. Ezek a borzasztó kísérletek kellettek ahhoz, hogy megteremtsék azt a világot és azt az orvostudományt, amellyel ma már sokkal több betegséget tudunk kezelni, mint akkoriban, és az ilyen kísérleteknek hála növekedett az emberek átlag életkora, és emiatt tisztelet jár mindenkinek, aki a fejlődés érdekében alávetette magát az ilyen kísérleteknek, még akkor is, és ez nagyon sokat elmond, még akkor is, hogyha mindezt nem önszántából tette. A mai videóban sajnos ennyi fért bele, és nem tudom, hogy kellene lezárom ezt a témát, de én mindent elmondtam, amit szerettem volna. Ez sem teljesen igaz, mert a titkos kísérletek, valamint a halhatatlanság elérése, valamint a szovjet tudósok titkos kísérletei kapcsán még jó pár videót lehetne csinálni, viszont sajnos, mint mondtam, ebbe a videóba ennyi fért bele. Viszont a jövőben még tervezek nagyon sok hasonló videót, amelyek szintúgy érdekesek, és van, hogy gyomorforgatóak is. Én köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, mindenkinek további szép jó estét, napot kívánok, sziasztok!